Kérek egy bemutatkozást. Hogy hívnak? Szép évi. Mit fogsz most játszani? Zenekar. Micsodát? Zenekar. Zenekar? Jó. Hány éves az Oliver és honnan érkezett? A repülőre. A repülőről. Igen, és hány éves vagy? 2. 2. Na akkor, jöhet a nóta. Mit fogsz játszani? Nem tudom. Halljuk. Nád a házam teteje, teteje, leszállott a színegeknek. Alá szakad, mi lesz vélem, szága lábú színegetinek. Alá szakad, mi lesz vélem, szága lábú. Köszönjük, hajolj meg. Szuper, ügyes voltál!